Not bad. Nem én voltam. Kérem szépen, én megláttam YouTube-on a Thomasnak a videóját. Egy depressziós lettem, és azóta elhatároztam, hogy inkább betörő leszek, de ilyen videót ne lássak. Olyan rondán énekelt a kurva anyját neki. Már az anyját se akarom elszívni, soha többé. Nem szívom a Thomasnak a kurva édes anyját. Bocsánatot kérek. Soha többé nem csinálok ilyet, ne bántson engemet. Jó reper.